Manapság mindenki használ szervereket. Adott esetben még akkor is, hogyha nem is tud róla. Elég csak az internetes szolgáltatásokat sorba vennünk, amiket bármelyik hétköznapi felhasználó elővesz nap mint nap. Ilyenek a Facebook, a YouTube, a Google, vagy az internetes levelezőrendszerek. De mik is azok a szerverek, amik ezeknek a rendszereknek a hátterében vannak? Mi is az, hogy szerver? A szerverekről nagyon egyszerűen két dolgot szeretnénk tudni. Hány felhasználót szolgálnak ki, illetve hogy mit tesznek az adatainkkal, milyen biztonságot nyújtanak. Ezek azok a jellemzők, ami alapján egy szerver megkülönböztethető bármilyen más számítógéptől. Persze szerver és szerver között van különbség, ugyanúgy, mint ahogy például teherautó és teherautó között is van különbség. Ugye nagyon egyszerű szállítási feladatokra akár egy háromkerekű robogó is alkalmas, ha pedig sok árut akarunk szállítani, akkor természetesen kamionok jönnek. Ugyanígy a szerverek világában is meg tudjuk különböztetni, hogy egyes szerverek mire jók és mire nem, és mi az a feladat, amire igazából tervezték ezeket. A legegyszerűbb esettel otthonunkban is találkozhatunk, amikor videókat, családi felvételeket és más anyagokat tárolunk a háztartásban, merevlemezen vagy más hasonló adathordozón, és ehhez van egy kis eszközünk valahol. Az egy kicsi szerver. Vállalatok egész más igényekkel jönnek adott esetben. Ezek az igények már az üzleti felhasználásból fakadnak. Az üzletmenetben nem sokszor engedhető meg az, hogy az adatok esetleg nehezen kerülnek elő, nehogy Isten elvesznek, és az sem engedhető meg, hogy valamiért a felhasználók ne tudjanak munkát végezni. Ezeket a különböző helyzeteket, különböző igények vagy több felhasználó kerül elő, szükségünk lehet két processzoros, nagyobb szerverekre, amik sokkal nagyobb teljesítményt és az adatok sokkal nagyobb biztonságát tudják nyújtani. Persze ez sem a végállomás, ugyanúgy, mint a teherautóknál egy kis teherautó sem a végső eszköz. Abban a pillanatban, hogy üzleti kritikus alkalmazásokról van szó, és a vállalkozás már nagy mértékben támaszkodik a számítógépes infrastruktúrára, előkerülnek a 4 processzoros, nagy memóriamennyiséget és hatalmas felhasználószámot kezelni képes rendszerek. De még ez sem az utolsó stáció. Ugye ott van a kamionok világa, hogyha a teherautós példánál maradunk, és itt jönnek elő azok a rendszerek, például az Itanium, amelyik már az adatokat akár a kozmikus háttérsugárzástól is védi, és folyamatosan a rendszer elejétől a végéig gondoskodik ezeknek biztonságáról és a célba jutásáról. Az Intel szinte az összes említett szerver területre gyárt valamilyen terméket.